Rendben, elindította a felvételt. Așa. Este o mare onoare și o mare plăcere să avem așa persoane cu experiență la noi în echipă și în companie, pentru că este o companie nouă și este exact în dezvoltare pe Ungaria. Nagyon örül, hogy ilyen személyek jöttek a csapatunkban, és egy kimondottan különleges megtiszteltetés számára, hogy olyan emberek jöttek, akik tudják, hogy mit jelent az MLM, és persze még az elején vagyunk Magyarországon, hiszen egy teljes új céggel dolgozunk Magyarországon, ami most fog igazság szerint beindulni Magyarország területén. Am un feeling așa că sunt persoanele la locul și la momentul potrivit. Van egy olyan jó érzése, hogy ezek az emberek, akik csatlakoztak, pont a jó időben és jó helyen vannak. Ca echipă și ca companie avem foarte mari valori și este chiar unul dintre obiectivele noastre să ducem prin oameni la cât mai mulți oameni, valorile care le avem. Ez a cég arról szól, hogy az emberekről, és hogy az emberekhez eljusson embereken keresztül a küldetésünk igazság szerint, és Magyarország még teljesen az első lépéseknél tart. Și nu sunt doar vorbe frumoase, És nem csak szép szavak, sunt fapte, pentru că și viețile noastre s-au schimbat cu valorile astea. ugyanis ezek tények, hisz a mi életünk is megváltozott ennek a cégnek az alapjai és bocsánat, hogy dadogok, de első fordításom, tehát a cég minden eszközt nyújt nekünk ahhoz, hogy mi megváltoztassuk az életünket. O să mă prezint puțin și o să înțeleagă de ce spun că nu sunt doar cuvinte frumoase, pentru Be că fog, be fog mutatkozni, és meg fogjátok érteni, hogy ezek nem csak szép szavak. eu sunt o moldoveancă care am plecat în Italia la 17 ani pentru o viață mai bună. Ő egy moldovai születésű hölgy, aki 17 éves korában kiköltözött Olaszországban egy jobb élet miatt. Și acolo nu mi-a schimbat viața în Italia așa cum visam, pentru că a fost foarte greu să lucrez muncă grea, de jos, să nu fiu plătită bine. De hiába neki az volt az álma, vagy a vágya, hogy megváltoztatja az életét, hisz kiköltözik úgymond Olaszországba, de sajnos az olaszországi élet nem változtatta meg az ő életét, és az elvárásait nem hozta meg, hiszen az utolsó munkáról indult el, tehát dolgozott az utolsó munkákat, amit el tudtok képzelni. Microfoanele. Așa. După 15 ani, 14 ani de petrecuți în Italia, mi-am dat seama că trebuie să existe ceva mai mult. Și acel ceva mai mult era MLM-ul. 14-15 év munka után Olaszországba rájött arra, hogy számára létezik valami jobb is, és az a munka az az MLM munka. La 30 de ani am descoperit MLM, astăzi am 35 și viața mea s-a schimbat de la așa la așa, cât nu s-a schimbat în toți anii de Italia, până la 30. 30 éves korában ismerte meg az MLM céget, most 36 éves, és ezelőtt a 6 év alatt, tehát lentről egészen mondhatjuk, hogy följutott, megváltoztatta az életét, ebben a munkával lentről egészen úgymond följutott. Uh, am intrat fără experiență și doar de la un pachet detox am slăbit 12 kg și apoi am descoperit lumea asta frumoasă. Tehát ő beregisztrált a cégbe, azért, mert szeretett volna kilókat leadni. 12 kilót fogyott egy detox csomaggal, és majd csak menet közben értette meg, hogy itt a változás.
Am descoperit valorile și principiile companiei și le-am făcut valorile și principiile mele și Stai, stai. Tehát felfedezte a cégnek az értékeit, azt, hogy mit nyújt a cég, és utána kezdte felfedezni az ő saját értékeit, és hogy mit tud ő, și din nimic am construit un imperiu. és semmiből egyedül indult el, és most úgymond van egy hatalmas nagy csapata. Imaginez persoanele cu cunoștințele voastre cât poate să facă într-un timp mult mai scurt cu valorile companiei. El tudja képzelni, hogy ti már, akik ismeritek, mi az, hogy MLM-be dolgozni, milyen rövid idő alatt a ti ismerettségetekkel, meg persze a cégnek a mindjárt mondom, az értékeivel, tehát a cég, hogy mit nyújt nekünk, nagyon rövid idő alatt el tudtok jutni nagyon föl és nagyon messzire. Am reușit să deschidem Moldova și o mare parte din România cu persoane simple fără experiență. Sikerült kinyitni Moldáviát, meg Romániát olyan emberekkel, akiknek semmi tudásuk és gyakorlatuk nem volt ilyen téren. Ungaria începe mult mai bine decât am început noi și are mult mai multe speranțe, căi, mult mai rapid se poate dezvolta. Magyarországon ő úgy látja, hogy a ti értéketekkel, meg a ti tudásotokkal sokkal hamarabb lehet fejleszteni Magyarországon ezt a céget, és sokkal hamarabb el lehet jutni a sikerhez. O să dau prezentarea oportunității, nu? Da. Ca să Uh, explic echipa, compania și Most fog adni szlájdokat, amin el fogja magyarázni az első lépéseket, hogy hogyan indult el a cég, és hogy mit jelent, mit ajánl nekünk a cég. Hm. acum eu nu știu, Melinda, tu vrei să citești direct de pe slide-uri sau mergi direct la partea... Stai puțin, trimite înapoi până la primul slide, aici. Cine Uh, suntem, cu ce companii colaborăm, asta trebuie să zici. Da. Tehát mi a Snap céggel dolgozunk együtt, és a Snap cégen belül a mi mentorunk, a románok és a moldovai mentor, úgymond, a Team Butterfly csapatot hozta létre. Mi mindnyájan ő alá tartozunk, és persze a Snap cég adja az összes lehetőségeket. Stai Gata? că trebuie să fac, stai să fac mai mare dacă pot, reușesc. Itt a szlájdon az látható, hogy kik vagyunk, honnan indultunk, milyen termékek vannak. Persze a prezentáció alatt szoktak jönni Dă să olyan încerc. emberek is, akik elmondják a saját tapasztalataikat. Ia să văd. În direct aici cu voi fac ceva. Megpróbálja, hát ha sikerül neki direkt lefordítani ezeket a szlájdokat magyarra. Maghiară scriu. Da, magyarra. Oké. Okay. Tehát üdvözlünk a Team Butterfly csapata, egy kiváló lehetőséget kínál, hogy online munkavégzéssel jobbá tedd az életed. Da? Continuate.
Știi că eu sunt pe telefon și nu văd bine. Stai să-mi iau telefonul. Da, asta ai zis-o deja mai devreme. Da, igen, ezt elmondtam az előbb. Ő Viktória Posztoláké, a következő Snap Charmant, tehát mi novemberben fogjuk ünnepelni az ő új szint elérését. 35 éves, moldovai két gyermek anyukája, 17 évet Olaszországban volt, házvezetőnőként, takarítónőként dolgozott 2020-ban, való, valóban elkezdte olyan rosszul látom, nem bírom megnyitani a telefonomat. Most jó. Elkezdte a változást az életébe. Tudom, hogy a Snap és én is ott vagyok a Team Butterfly-ban. Da? Următorul? Kik vagyunk, tehát mi vagyunk. Ja, tehát akit most láttok, ő Szebe Beatrice, a csapat 2017 nyarán indult azzal a vágyal, hogy visszanyerje fizikai formáját, szabadságát és anyagi függetlenséget az anyaság után. Beatrice és Gabriele Silvestri, kezdetben csak ő, Szebe Beatrice volt, majd a férje úgy döntött, csatlakozik hozzá ebben a küldetésben, és 2020 óta én vagyok az első számú forgalmazó a cégnél, amelyet együttműködünk a legnagyobb éves bónuszokhoz haza. Tehát ő a cincea sau a șasea an A consecutiv, șaselea. a hatodik éve idén, hogy ő viszi el az éves bónuszt, az első helyes éves bónuszt. A cég minden évben tart egy olyan rendezvényt, ahol egy bizonyos pont elérés után mindenki részt vehet, tehát 3000 pont elérés volt idén is, és a 30 legjobb mm, disztribútor, tehát forgalmazók között a cég szétossza az 1%-át a jövedelmének. És hatodik éve ő viszi el a legnagyobb bónuszt. Egy nemzetközi csapatot épített föl, ami 3500 aktív emberrel, tehát ez a slide, amikor volt csinálva, 3500 volt, de azóta képzeljétek el, hogy sokkal többen vagyunk, akik aktívak vagyunk ebben a csapatban. Moldovaiak, és én szeretném, nagy örömmel fogom mondani, hogy itten ezt a szlájdot cseréljék ki, ugyanis a magyarok is elindultak, és igen, mi is oda tartozunk közéjük, a moldovaiak és a románok, az olaszok, spanyolok közé. Igaz, ott van, írja, most látom, bocsánat, nem olvastam végig rendesen. De continuare. Itt a csapat, hogy fejlődött, tehát ezen a képen látható, hogy hát voltak 5-6 az első évben, amikor regisztrált Beatrice, és utána évről évre egyre többen vagyunk. Most 2025 márciusában, amikor Pármán volt a rendezvény, úgy képzeljétek el, hogy annyian voltunk, hogy nem bírtunk egy csapatképet csinálni, mint ahogy itt látható a képen. Így, hogy akik el fognak jönni a rendezvényre, meg fogjátok látni, hogy annyian, tehát én szerintem voltunk egy 4-5 ezer ember, és nem fértünk föl a képre, így hogy idei kép nincs. Le-am zis că anul acesta la eveniment n-am avut loc unde să facem poza așa de grup mare. Atâtea am fost. Aici, în schimb, au început cu 8 persoane în Da, le-am România zis. Da, le-am zis și că s-au cu 8 crescut. persoane. Da, és 8 év alatt, amióta Beatrice elkezdte a csapatot építeni, azóta 8 személyből, hát több mint 4000 személy vagyunk, akik aktívek vagyunk. Câte persoane vor veni acum din Ungaria? Azt kérdez, hogy hány ember fog jönni most erre a rendezvényre, Perché tutto imperiul lui Beatrice, iată, de aici a plecat, de la 8 persoane prezente la primul eveniment. ugyanis az egész csapatja beállnak, erről az első rendezvényről indult el, ahol 5 személy vett részt, és a mai nap, amint mondom, rengetegen vagyunk, tehát több mint 4000. 65% din firmă 65 Doctoratul care a százaléka, pornit de aici. 65, 65 százaléka a
cégnek a jövedelmét, tehát a forgalmát, nem jövedelmét, a forgalmát ettől a 8 embertől indult el. Hát mi úgy indulunk most a rendezvényre, hogy béreltünk egy 8 személyes kis buszt, úgyhogy busszal tervezünk menni, úgyhogy majd meglátjuk, ez még képlékeny. Van, aki már megvette a jegyet, de hát még van egy pár nap, úgyhogy aki még extrába kedvet kap, vagy az is lehet, hogy éppen repülővel megyünk, de most egy 8 személyes buszt béreltünk egyenlőre. Au făcut închiriere la o mașină de 8 persoane, dar dacă în parcurs o să se mai adauge persoane, binevenite sunt. Bravo, bravo, bravo. Gratulál hozzá. Tehát itt együttműködünk az olasz Snap céggel. 2010-ben, 2014-ben alapították. Egy vállalat, amely elmúlt 3 éve folyamatosan növekszik. 12 termékkategóriánk van, jól strukturált marketingterv, a gyors növekedés lehetősége, és 40 országban aktívak vagyunk, plusz 4 iroda van különböző országokban. De n- sunt mai mult de 40 de țări, nu? Da, 40. Közben, tehát a 40-hez még idén hozzácsatlakozott Marokkó, tavaly Albánia, tehát a 42-43 országban vagyunk jelen. Gata? De mit jelent együttműködés a Snap céggel, Team Butterfly és a Snap Spa? Bocsánat, segítünk neked a legjobb önmagaddá válni. Kulcsra kész vállalkozást nyitsz, nulla kötelességgel, ami azt jelenti, hogy te, amikor bejelentkezel ebbe a cégbe, valakin keresztül tudsz bejelentkezni, és a regisztrációnál nálunk nincsen kötelező csomag. Megkapsz egy kulcsra kész webáruházat, amivel a 42-43 országban te már tudsz partnereket, vagy pedig tudsz keresni magadnak, vagy ajánlani, inkább úgy mondom, mert keresést nem szeretem, ajánlani a te termékeidet, a 12 kategória termékeket ismerősöknek, barátoknak, Facebookon, Instagramon, ahol szeretnél te dolgozni, valahogy neked könnyebb. Szabadon dolgozhatsz, Európában bárhol, Románia, Moldovába, Svájcban is lehet, Albánia, Zöld-fokon, és az összes európai országban. A vállalkozásban való részvétel arányos jutalékban részesülsz, és bónuszokban a cégtől. Da, poți să te duci? Itten megvan az összes, mit kínál az Oroszország Egészségügyi Minisztérium által jóváhagyott minőségi termékek, tehát itten megvannak az összes engedélyek a képen, amit láttok. Ez minden, tehát ezt, hogyha gondoljátok, és szeretné valaki, hogy hát milyen engedélye van a cégnek, ezt a fotót ki tudjuk másolni, el tudjuk küldeni nektek, és megvan, tehát minden, és nem csak Olaszországban, hanem Németországban is megkapták az engedélyt. Să-și facă Da? pozele toate aceste certificate dacă au nevoie, pentru că, într-adevăr, sunt foarte valoroase și satisfac nevoile la cei mai capricioși clienți. Igen, amint mondtam, hogyha tudtok, akkor ki is lehet most azonnal fotózni ezt a fotót, és hogyha bárki, aki hihetetlen, akkor ti tudjátok bizonyítani, hogy igenis a Snap cégnek milyen engedélyei vannak a forgalmazáshoz, és persze, hogy hol gyártják. A termékeinket az Aliveda, mindjárt mondom, Laborator. az Aliveda laboratóriumban gyártják Olaszországban. Minden egyes termék nem jön ki addig, ameddig ők nincsenek 100%-osan megbizonyosulva arról, hogy egy terméket ugye használhatja bárki. Mit kapsz, amit kapsz, ha
elkezdett velünk együttműködni, havi fizetést és bónuszokkal a részvételtől függően a rendezvények, a részvételen a céges rendezvényeken, mexikói nyaralás. Idén volt egy olyan target, amit lehetett 60 000 pontot összegyűjteni, január 1-től egészen most október 31-én, és aki összegyűjtötte a 60 000 pontot nem egyedül, hanem csapatjával, az részt vehet 2026-ba a mexikói nyaraláson. Idén volt 2 nyaralás, amit itt láttok, 2025. januárjában volt a Karib-tengeren, és 2025. júliusában pedig a Földközi tengeren volt egy hajóút. Ce îmi place mie la vacanțele și la ceea ce oferă Snap este nu doar pentru diamanți și pentru cei de sus, dar orice persoană care se înregistrează și face punctajul, merită și este acolo. Dacă un diamant n-a făcut, nu merge, adică nu este obligatoriu că doar trebuie să fii sus-sus. Și ultimul intrat poate să facă obiectivele dacă se încadrează și merge. Tehát itt a cégünk nem arról szól, hogy csak a fenti vezetőket viszi el nyaralni, hanem itt egy szupervizor is, hogyha eléri azt a pontot, akkor ő is ott lehet ezeken a vakációkon. Tehát nincsen ahhoz kötve, hogy neked el kell érjél egy bizonyos szintet, hogy te ott legyél, nem. Itt mindenki, aki eléri a 60 000 pontot, az részt vehet ezeken a nyaralásokon. Hogyan dolgozunk? Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp üzenetbe, kinek hogyan kényelmes. Kereskedelmi rendszerünk a napi 24 órájában, a hét minden napjában elérhető, és a regisztráció pillanatától aktív. Online leginkább közösségi média oldalokon használjuk potenciális ügyfeleink és munkatársaink elérését. Offline beszélgetünk a körülöttünk lévő emberekkel, és az új vállalkozásunkról és az üzletben található termékekről. Tehát te neked, hogyha van egy jó strukturált Facebook oldalad, vagy ha még nincsen, akkor fel tudod magadnak építeni. Például azt szoktuk javasolni, hogy hát kezd el a saját történeteddel, hogy mától kezdve te neked van egy webáruházat, amit bármelyik országból, tehát bárhonnan Európából el tudod indítani, el tudod jutatni a potenciális vevőid vagy a potenciális partnereid felé, és persze ez az első posztolás, úgymond a Facebookon, az arról szokott szólni, hogy hát igenis miért választottam a Snap-et, és hogy innentől kezdve, hogyha bárkinek kérdése van, vagy bárki szeretne csatlakozni, akkor elküldjük a linket. Instagramon ugyanúgy, TikTokon, aki csinálja a TikTokot, az persze, hogy hát lehet promoválni ugyanúgy a termékeket egy nap, vagy egy időben, és mit tudom, délelőtt csinálsz egy TikTokot termékekről, délután csinálsz egy TikTokot az üzleti marketing részről, WhatsAppban meg persze, hogy az üzeneteket elküldöd az embereknek, úgy érdeklődőknek, vagy hogy tudják azt, hogy neked van egy üzleted. Mennyi időt szálljunk rá naponta? Ez a munkarendszer az egyetlen, amely lehetővé teszi, hogy még megdöntsd, rosszul van, rosszul fordítja a fordító, hogy eldöntsd, hogy mennyi időt szeretnél a tevékenységre szánni, kontrolláltad már, hogy mennyi időt töltesz a közösségi médiába, tehát képzeld el, hogy te naponta mennyi időt töltesz a médián, tehát a Facebook oldalon, Instagramon, azon kívül, hogy te abból pénzt kereshetsz, tehát te azt át tudod formálni arra, azt az időt, hogy igenis a pénzt is keressél.
mikor és hol dolgozunk, bárhol és bármikor dolgozhatunk. Mert a telefonod mindig nálad van, például miközben munkába mész, miközben a, szoptatja a babát, itt a anyukákról, ugye, akik már otthon szülés után vannak, a gyerekekkel a játszótéren, miközben elviszed óvodába, iskolába, amíg a postán várakozol, miközben szupermarketbe vagy, bármely országban, ahol van internetkapcsolás, szabadságon, a tengerparton, vagy a hegyekhez írja, de hegyekben. Tehát magyarul bárhol, bármikor itt saját magad döntöd el, hogy mennyit szánsz rá, mennyi időt, és hogy azt az időt, amit igazság szerint rászánsz, azt profitálisan szánd rá. Hogy most én fél órát fogok most üzeneteket küldeni, vagy fél órát rászánok, hogy csináljak egy posztot, de az igenis az a munkánk, hogy ezt megtegyük. Potem mergem în continuare. Hogyan keresünk? Na, ha nincs fix fizetést, akkor hogyan keresik meg? Részvételen alapuló bizottság. Hát ezt nem jól fordítottam, mindegy. Tehát itt leírja, hogy közvetlen jutalék az értékesítésből 100%-os arány, bine. Egy kicsit szerintem rosszul fordítja, de mindegy, elmagyarázom nektek. Tehát a közvetlen jutalékok, ami azt jelenti, hogy 25%-ot megkapsz, tehát a kereseti jövedelmed, a 25%, amit megkapsz az első pillanattól, amint te regisztrálsz. Tehát itt nincsen, hogy 3-4-5%-kal kezdesz el, nem itt, amikor beregisztráltál, egyből 25%-a a jutalékot, úgy, mint a vásárlóid után, úgy, mint az új beregisztráltak után, és persze 25%-a kedvezmény van a saját rendelésedre is, hogyha te megrendelsz 100 pontért, 200 pontért, tehát te 25% kedvezményt kapsz, vagy pedig 50% kedvezményed van, és keresett már a felügyelő szinten, ami azt jelenti, hogy a szupervizori szinten. A következő jutalékok a csapattól pedig a felügyelő, tehát amikor a szupervizor szintet éred el, akkor onnantól kezdve kinyílik már neked a passzív jövedelmed is, ami azt jelenti, hogy az első alkalommal, hogyha te beregisztrálsz egy új érdeklődőt, aki ő is dolgozni szeretne, első rendelésénél 25%-ot kapsz, viszont már, ha ő is eléri a szupervizori szintet, onnantól kezdve kinyílik a passzív jövedelem, ami azt jelenti, hogy első vonaladon 5%-ot fogsz kapni, a második vonalon 8%-ot, a harmadik vonalon 6%-os jutalékdíjat fogsz kapni, attól függ, hogy hát mennyi a pont értéke. Elnézést. Da, poți să te duci în continuare. Hogyan és mennyit lehet keresni? Közvetlen értékesítésnél, tehát hogyha te új regisztrált vagy, forgalmazó 25%, 50% akciós kedvezmény. Nem jól fordította le, mindegy. A forgalmazó, várjatok, hadd nézem végig, hogy jól fordít el a fordító. Oké. Tehát a forgalmazói hálózatnál az azt jelenti, hogyha én beregisztrálok egy új tagot, akkor ő utána is 25%-ot kapok. Minden hónapban
A pontok nem veszlenek el, gyűjtőbe megyen be, a csoport gyűjtőbe megy, a volumenpontoknak számít, és azt jelenti, hogy ha te a csapatoddal eléred a saját vásárlásod, az új regisztrálók és a csapatod együtt eléred a 3000 PVG-t, tehát új regisztrálók, saját vásárlók és a saját pontod, és vásárlókból pontosan így van, akkor eléred a 3000 pontot, a cég megjutalmaz téged 300 euró bónusszal, viszont hogyha eléred a 10.000 pontot, a PVG-t, az pedig 500 euró plusz bónusz. Jogi jogok, hát tehát amit mondtam az előbb, hogy neked van egy szupervizorod, tehát ez már a passzív jövedelem, akkor azt jelenti, hogy az első vonalodból kapsz 5%-ot, a másodikból 8%-ot, a harmadikból 6%-ot. Hálózati jövedelmed, a negyedik vonalat kinyílik Victoria, al patrulea nivel se deschide doar de la Zafir, Da, tehát a negyedik, ötödik, hatodik, hetedik vonal, az már el kell érni a kvalifikációkat, tehát hogy a negyedik vonal a 2,5%-ot elkap, megkapd a nyújtalékba a cégtől, onnantól kezdve el kell érjed a Zafir szintet. És utána végtelen karriernél is pedig a Zafir szintnél van még egy plusz bónusz, ami azt jelenti, hogy 1%, a Rubinnál 2%, Smeraldnál 3%, a gyémánnál 4%, fekete gyémánnál 5%. Most van egy új bónuszunk, ami azt jelenti, hogy itt a oldalt, amit vagy láttok, hogy a Zafirnál 500 euró, Rubinnál 1000, Smeraldnál 2000, gyémántnál 3000, fekete gyémántnál 5000, az azt jelenti, hogy például, ha valaki Zafir, 3 hónapon keresztül megtartja a Zafir szintjét, akkor kap még a negyedik hónapban, vagy 3 hónap után kap egy 500 eurós pluszban bónuszt. Vagy hogyha Rubin vagy 1000 eurót, és akkor így megy fölfele. Da, poți să te duci în continuare? Hogyan nyerik meg? Ai deschis ceva și nu văd. Hogyan nyerik meg valójában közvetlen jutalék? Tehát, ha egy méregtelenítő csomagot veszünk példának, és te naponta eladol egy méregtelenítő csomagot, akkor annak 114 pont a pont értéke, amiből mint forgalmazó 25%-ra kapsz egy 28 eurót. Viszont, hogyha te már szupervizor szinten vagy, akkor 50% a kereseti lehetőséged, tehát te 57 euró a nyereséged. És ez itten van egy példa, hogyha 30 nap alatt elárulsz minden nap egy szuper, vagy egy detox kittet, akkor ugye a 114 pontvel van szorozva a 30, az 3420, 57 euró, 30 az 1710 euró, és itt már, mivel elérted a 3420 pontot, így már a cég pluszba az 1710 euró mellé még kapsz egy 300 eurós bónuszt. Tehát ami azt jelenti, hogy neked abban a 30 napban van 2010 euró nyereséged. Persze nem állunk meg a 3000-nél lehet menni, ameddig csak ti el tudjátok képzelni. Itt pedig az 50%-os jutalom, és hogyha új forgalmazód van, akkor ugyanúgy a méregtelenítő programnál eléred az 1000 PVG-t, mint felügyelő, és akkor te az új tagod után kapsz 1026 PVG-t, ami azt jelenti, hogy neked arra a 9 detox program elárulására, tehát új vásárlókra 256 euró a nyereséged.
egy új forgalmazód után. Szeptemberi akció, ami azt jelenti, hogy 600 Európára a În Magyarországon, octombrie, aici am uitat să schimb, dar e în octombrie. de itt elfelejtettek kicserélni, de októberre is vonatkozik, ugye egész október 31-ére vonatkozik ez az akció. Bármelyik európai országban laksz, 600 pontot kell összegyűjtened, 1000 pont helyett, ami azt jelenti, hogy hát vagy a saját pontokból, vagy pedig új regisztrálókból, vagy eladásból, ugye megcsinálod a 600 pontot, és akkor egyből átléped a 25%-os keresetből az 50%-ra, és ami most nagyon szuper, ugyanis Magyarországon ez le van csökkentve, csak 200 pontot kell megcsinálnod. Saját rendelésből, vagy vásárlóid rendeléseiből, vagy pedig új tagokat, hogyha beregisztrálsz. Romániára még itt, amit láttok a harmadik pontban, hogy 500 darabos, az azt jelenti, hogy Romániára van egy olyan lehetőség, tehát jöhet hozzátok egy olyan romániai személy, aki beszél magyarul például, ő bármikor, az év bármelyik hónapjában, ha csinál egy egyszeri 500 pontos rendelést, ő már szupervizor lesz. Ez az, ez az, ez az egy, ami különbözik bármelyik országtól a Romániára. Honnan kezdjük el? Néhány, na, néhány egyszerű lépés, hogy igent mondj erre a lehetőségre. Az online áruház megnyitása egyszerű regisztrációval a Snapspá cég weboldalán egy hivatalos forgalmazón keresztül. Szponzoráció és promóció, kiválaszthatod azokat a termékeket, amelyekkel elindítod a vállalkozásodat, és a közösségi média segítségével népszerűsíted őket. Tehát, amint mondtam az előbb is, mi nekünk nincs a cég által összerakott egy kötelező kezdőcsomagunk, nincsen regisztrációs díjunk, hanem mi megkapjuk a webáruházókat ingyen, és nekünk kell összeválogatnunk azokat a termékeket, amire mi úgy gondoljuk, hogy nekünk szükségünk van elsősorban, vagy pedig, ha már szóltál az ismerősödnek, vagy van gyereked, aki szeretne ezt, azt, amazt, tehát összeszeded a rendelést, és leadhatod, amit te szeretnél. Vannak képzések az első lépésről, a közösségi hálózaton keresztül, tehát elnézést, van egy startup csoportunkban, mindent megtalálsz, amire szükséged van a vállalkozással elindítással. Ha bementek az áruházatokba, akkor ottan van egy olyan startup lehetőség, ahol már magyarul is megvan a prezentáció, és vannak egy pár ilyen első lépések leírások, tehát ilyen tanácsok. Hogyan fogod elkezdeni ezt a tevékenységet? Tehát hozzáférhetsz majd különböző információkhoz, írásos, videós, más rögzítésre vagy élőbe. Az élőre az ugye a Zoom prezentáció. Hozzáférhetsz egy aktív csevegéshez a nap 24 órájában, segítség és támogatás a csapattól. Tehát itt úgy képzeljétek el, hogy a román vonalon mi úgy dolgozunk, és szeretném, hogyha itt is úgy dolgoznánk, hogy csináltam ugye azt a chat oldalt, oda mindenki, de akik újak, nagyon szívesen, sőt, szeretném, hogyha mindenki ott lenne, és bármilyen kérdésetek van, akkor ottan föl lehet tenni, és igyekszünk rá válaszolni. Kezdőszintű képzések vannak, személyes
fejlődés, Zoom értékesítés, tehát hogyan kezd el, upskill, szakmai fejlődés, és haladó szintű képzés. Tehát vannak különböző képzések, amit már mi azon dolgozunk most Viktóriában, hogy a képzések, amik megvannak, azokat lefordítsuk magyarra, hogy könnyebben tudjunk haladni. Poți să te duci în continuare, te rog? Mit kaphatsz? Készítsük egy rövid összefoglalót. Szabadság minden nézőpontból, időt magadra és a családodra, pénzügyi függetlenség és siker és megvalósult álmok. Da? Gata, aici am terminat. Dacă vrei, poți fac parte de supervizor sau dacă iau întrebări. Igen, tehát ideig tartott a prezentáció, amire úgy gondoltunk, hogy egy kicsit beszéljünk róla. Hogyha gondoljátok, mehetünk egy kicsit tovább a szupervizor szintet, hogyha elérjük, hogyha nem, akkor ha van kérdésetek, akkor legyetek szívesek feltenni bármilyen kérdést. Sau altceva dacă au nevoie, eu sunt aici, orice... De azt le-am zis, orice. Vagy hogyha akartok tudni őróla valamit, hogy kezdte el dolgozni, tehát bármilyen kérdést föltehettek. Nekem az... Hangot. Nekem az lenne a kérdésem, hogy magyar nyelvű írásos anyagot, nyomtatott anyagot, azt tudunk-e kapni majd valamikor? Katalógust, szórólapot, ilyesmire gondolok. Da, Szabolcs te întreabă că dacă o să avem catalog în limba maghiară sau prospecte, știi cum Most avem nem hallok flyere. semmit. Am ridicat deja întrebarea asta la companie. Văzând că suntem la început de stradă, deja că am obținut limba maghiară în traducere la eveniment, este un pas foarte important. Urmează, pentru că la început de anul o să lansez un nou catalog, cu siguranță o să fie și în maghiară. Azt mondja, hogy most erre a rendezvényre ez már nekünk egy nagyon nagy lépés, hogy magyarul is le fogják fordítani, és januárban újra lesz egy új katalógus, ami ugye bővül majd Jaj, valamit csináltam. Hogy bővül majd a termékeinkkel, és akkor biztos, hogy hát fog jönni magyarul is katalógus. Pentru că se actualizează în fiecare an, pentru că sunt lansări noi la început de an, pe parcursul anului tot sunt lansări de produse. La sfârșit de an se schimbă, pe la începutul anului următor, deja se schimbă catalogele și o să fie Ugye, introdus. úgy, ahogy mondtam, hogy mivel minden januárban új katalógusokat csinálnak, mert az év folyamán minden rendezvénynél két-három új terméket bővül, ugye a termékcsalád, így januárban gondolja, sőt, fog azon dolgozni, hogy hát kapjunk magyarul is katalógusokat. De higgyétek el, hogy már ez egy nagyon nagy eredmény, hogy hát magyarul lesz a fordítás, hiszen ilyen kis csapattal nagyon nagy dolgot elértünk. Én kérdezhetek egyet Angliával kapcsolatban, hogy Angliában hány partner van már, vagy hogy mekkora... A szállítás. Mi? Szállítás. Hát azt meg a szállítás, hogy mennyi idő alatt ér ide a csomag, vagy van-e itt Angliában külön raktár, vagy pedig Olaszországból jön. Tehát, hogy mit lehet tudni Angliáról, mert mi itt élünk, és itt szeretnénk elindulni. Ea te întreabă dacă știi cumva câte persoane sunt deja care lucrează cu Snap-ul pe Anglia, că ei sunt în Anglia și dacă livrările ajung, în câte zile ajung
Și dacă eu așa știu că nu avem așa magazin, deci cum se zice, almacen în Anglia, nu avem. Deci merg produsele direct din Italia spre Anglia, nu? Nu avem sediu, avem sediu în 4 țări. Este în Italia, în Albania, în Maroc și în Capo Verde. Nincsen Sediu avem. Angliában. Angliában nincsen, 4 országban van. Olaszországban, Albániában, Marokkóban és Capo Verdén. Dintr-un simplu De fapt că se face livrarea foarte rapid, în 2-3 zile lucrătoare ajunge coletele, nu e nevoie să aibă acolo sediu. ugyanis nincs rá szükség, hogy minden országba csináljanak raktárt, hiszen Olaszországból 2-3 nap leforgása alatt megérkezik bármely országba a csomag. Și persoane sunt Angliában puține is, mivel persoane. az nem uniós. Tudod, Anglia az a Brexit miatt nem uniós, ott ugyanúgy megkapjuk, tehát a vám nélkül. Da, întreabă că dacă în Anglia, cum a ieșit din Uniunea Europeană, tot ajunge așa și dacă nu trebuie să plătească vamă. Se ocupă compania de vamă, era o taxă înainte, dar o plătește compania, nu este... Angliában volt ezelőtt fizetni egy bizonyos összeget, egy vámköltséget, de most már nincsen, az a cég átvállalta saját magára. Tehát mi, mint forgalmazók, mi, mint vásárló, tehát hogyha jön hozzád egy vásárló, aki be akar regisztrálni csak mint vásárló, ő csak a termékeknek az árát fizeti ki, nincsen külön semmi vámköltség, úgymond. Ez szuper, és akkor most én magyarországi címmel regisztráltam, de ha én ezt a csomagot Angliába szeretném küldeni, akkor ott beírom az angliai címet, és akkor át fog váltani nekem fontba az ár, vagy hogy, mert itt most forintban lát, vagy nem is tudom, hogy látjuk, forintban látjuk szerintem. Bárhova vagyunk beregisztrálva, van egy olyan opció az üzletünkbe, hogy más országból vásárolhatunk. Amikor azt benyomod, hogy más országból vásárolni, ottan fogja az első lépés, hogy melyik országból. Tehát az az első lépés. Te ottan rögtön rárakod, hogy a Anglia, és onnantól kezdve te berakod a kosárba, amit szeretnél vásárolni, végül megmutatja neked forintba az árakat. Ezt tudom, mert saját tapasztalatban, mikor én kértem, és amikor te kifizeted, ugye a bankszámlát, hogyha angliai, akkor ott meg fogod látni, hogy mennyivel váltja át az napi árfolyamra a forintot Jó, szuper. De ha akarom, akkor forintba fizetem, és kész. Persze, és akkor amikor bezárod a rendelést, akkor ott újból fogja kérni, fogja írni a te nevedet, és akkor ott fogja kérni az angliai címet, hogy hova küldjék ki, és egy angliai telefonszámot is. Jó, szuper, Ha köszönöm. gondolod ezt, amikor csinálod a rendelést, engem fölhívsz, és így nagyon szívesen megmutatom, hogy kell csinálni. Jó, köszönöm. Még a Viktóriától akkor annyit szeretnék, hogy akkor Anglia még így nem indult el, tehát nincsenek sokan üzletileg. Întreabă dacă în Anglia e boom-ul deja mare cu vânzări de produse, deci dacă sunt foarte multe... Nu, pentru că momentan am reușit să transmitem la un număr foarte mic de români și moldoveni imigrați acolo, dar între englezi nu, că n-a ajuns doar între noi care suntem. Adică Úgy foarte képzeljétek el, hogy a SNAP, mivel romániai és moldovaiak vagyunk 65%-a a cégbe, így azok a Angliába úgymond csak mi közöttünk. Tehát a moldovaiak ismerik, a románok ismerik, tehát nincs az a boom, hogy hát most az angolok is annyira el van terjedve. Tehát, hogyha te most Angliában élsz, és van egy magyar közösséged, egy magyar baráti köröd, lehet azt se tudja, hogy mi az a SNAP, és te vagy az első, aki beviszed hozzájuk ezeket a termékeket, érted?
Jó, mi Moldoveni și ăia lucrează, românii lucrează tot cu moldoveni și români și nu interesează să fie neapărat din Anglia, dar ei lucrează și cu cei care sunt din Spania, din Italia, din România, adică nu sunt focusați. Românii și moldoveni nu sunt focusați pe Anglia. Tehát a románok és a moldovaiak nem úgy dolgoznak, hogy csak Angliára fókuszálnak, hanem ők ugyanúgy román meg magyar ajkúakat keresnek maguknak, akik bármelyik országban lehetnek. Tehát nincs az, hogy most van valaki, aki elindított egy angol csapatot például, egy csak angolokat, értitek? jó, szuper, köszönöm. Szívesen. És akkor ránk most még vonatkozik-e hónap végéig ez a 200 pontos, hogy szupervájzorok legyünk, ugye? Igen, igen, Jó. igen. És Angliában ez 1000 pont? Különben? Nem, 600 pont. 500? Aha. Tehát, hogyha neked van, akinek egy olyan angliai magyar, akinek például nincsen magyarországi lakcíme, de akar veled dolgozni, akkor őre 600 pont vonatkozik október 31-ig, hogy megcsinálja. Jó, köszönöm. Szívesen. Victoria, putem să le explicăm și înregistrarea în coardă? Da. De Erzsébet, amit még kérdeztem, hogy hát van egy nagyon jó lehetőség, most bármikor, nem csak most. Úgy képzeljétek el, hogyha most van 600 pontos, például neked van valaki, aki Angliában van például, és ő beregisztrál Angliára, de viszont még van rajta kívül egy, vagy kettő, vagy három személy, akit maga alá tud beregisztrálni, akkor lehet egymás alatti regisztrációt csinálni, és az azt jelenti, hogy 600 pontnál az első, második és a harmadik személy 200 pontot kell csináljon, a negyedik 600-ot. És akkor innentől kezdve, hogyha megvannak ezek a 2, 2, 2, 6, mind a 4 személy szupervizor lesz. Viszont meg lehet csinálni 1-2-vel is, ott a 200 az első, 600 a második, tehát mindig azt vegyétek, hogy 4 mélységbe mehetünk, és akkor az utolsóknak kell 600 meg legyen. Viszont Magyarországra most nagyon könnyű, ugyanis 200 pontról beszélgetünk, ami azt jelenti, hogy első személy 50 pont, második személy 200 pont. Első személy 50 pont, második személy 50 pont, harmadik személy 200 pont. És akkor ugyanúgy megy a négybe is. Első 50, 50, 50, mindig az utolsó csinálja meg a 200 pontot. És akkor innentől kezdve neked jön 2 új személy magad alá, azt jelenti, hogy egymás alá teszed őket be, mélységbe, és egyből te is, és az alattad lévők is egyből szupervizorok. Ezt 31-ig meg lehet csinálni, de viszont ezt bármikor meg lehet csinálni, nem csak adott hónapba. Értitek? Tehát a szupervizor szint megtartás vagy elérése igazság szerint, hogyha nincsen ez a promóció, akkor úgy van, hogy regisztrációtól számítva 7 nap áll rendelkezésünkre, hogy elérjük a szupervizor szintet 600 ponttal. Hogyha kicsúszunk a 7 napból, akkor onnantól kezdve 1000 pontot kell összegyűjtenünk. Hogyha novemberről beszéljünk például, most november 1-től 7-ig elérted a 600 pontot, kész szupervizor vagy. De hogyha november 7-ig te nem éred el a 600 pontot, akkor november 30-áig neked 1000 pontot kell megcsinálnod. Viszont ha nem éred el az 1000 pontot se novemberbe, semmi gond, ugyanis decemberbe újra kezdheted az 1000 pontot. Tehát nincs az, hogy most te kész, nem érted el a 6 nap alatt a szupervizori szintet, vagy nem érted el az első egy hónapodban a szupervizori szintet, és akkor már nem lehetsz többet szupervizor. De minden egyes
hó első napjától 30-ig vagy 31-ig számít a hónap, és az összes rendelésed, amit összegyűjtesz, és eléred az 1000 pontot, akkor te onnantól kezdve, ha 25-én éred el, vagy 30-án éred el este, zárás előtt, évfél előtt, akkor is te szupervizorral minősülsz. ¿Le me És aki explicas? megcsinálja októberben a 200 vagy a szupervízori szintet, onnantól mindig a 200 ponttal meg tudom Igen, tartani? Tehát igen, akkor az marad igen. folyamatosan már. Igen. Tehát, hogy te ne essél vissza az 50% keresetről és az 50% saját kedvezményről, hogy ne essél vissza a 25%-ra. Neki a cég annyit kér, hogy minden hónapban tartsd meg a szintedet 200 ponttal. Calificare de supervisor în coardă? Da, i-am explicat înregistrarea de supervisor în coardă. Uite, aici avem așa, doar că aici e cu Da, 200, da, le-am explicat pentru 60, Europa și 50, 60. le-am explicat pentru Europa că e cu 600, 200, 200 și le-am explicat că acum până la sfârșitul lunii e pe Ungaria cu 50, 50, 200. Da, da. Și le-am explicat și partea că dacă, de exemplu, nu avem promoția într-o lună, în luna viitoare, de exemplu, atunci avem la dispoziție din momentul de înregistrare 7 zile să facem supervizorul cu 600 de puncte sau dacă nu, o lună întreagă, 1000 de puncte, dar să nu gândească că luna viitoare, dacă nu s-au făcut supervizori, nu au șansa, că și luna viitoare poate să facă supervizorul cu 1000 de puncte. E corect așa, nu? Da, da. Tehát csak mondta, kérdezte, hogy mit mondtam, és hogy azért megkereste gyorsan a szlájdot, hogy itt látjátok, csak itt neki ugye a 200 pontokkal van, amit elmondtam én az előbb. És Așa, ezt össze lehet gyűjteni úgy, mint vásárlókból, úgy, mint új beregisztrálóktól. deci aici sunt modalitățile când devenim supervisor. Cu 600 de puncte asta ar însemna 6 pachete detox sau cu Igen. 1000 de puncte 6 pachete plus 4 distribuitori. Aici este câștigul, da, Itt mutatja, hogy például, hogy hogyan érhetjük el a szupervizori szintet, vagy te keresel 6 vásárlót magad, tehát akinek ajánlott 6 vásárlónak, hogy 6 detox programmal, és akkor itt látható a különbség, hogy te egy detox programnál például a nyereséget 25 euró 25 centimó, vagy hogyha már szupervizor vagy, akkor 50%-os, igen, és akkor 50 euró 50 centimó a nyereséged. Aici, dacă vrei să traduci asta, să le spui asta, formula asta 5.1 este formula care a făcut ca Team Butterfly să aibă așa o mare evoluție, pentru că noi nu am fost focusați doar pe vânzare, dar am fost focusați pe multiplicare și să ducem activitatea la mai multe persoane. Tehát ez a módszer, hogy hogyan lehetsz felügyelő 5+1, az azt jelenti, hogy hát a Team Butterfly innen indult, ezzel a formulával dolgoztunk, meg dolgozunk folyamatosan, ahogy te beregisztrálsz, és magad alá beregisztrálsz 5 embert. Te mikor úgy érzed, vagy nem az, hogy úgy érzed, hanem te mikor neked megvan az első 5 embered, vagy az első 1 embered, vagy az első 2 embered, onnantól kezdve te a mentorodtól már kapsz le a segítséget, hogy te tovább vidd ezt. Ami azt jelenti, hogy hát megkapod az információkat, megkapod a lépéseket, minden rajtunk múlik, hogy mennyire érdekel ez, hogy dolgozzunk, meg hogy mennyire érdekel, hogy minél hamarabb, minél gyorsabban elérjünk az új emberekhez, ugyanis 5+1 az azt jelenti, hogy én és hozok magam alá ugye 5 embert, akiket ugyanúgy biztatok és megtanítom arra, hogy hozzanak ők is a maguk alá 5 emberek, 5 új embert. Deci, cu înregistrări cu noi colaboratori. Și aici este și explicat chestia asta. Igen, itt van, regisztrálj 5 főt, és minden 5 fő hoz neked 100 pontot, tehát esetleg 500 PVG-t kapsz. Igen, tehát minden pont, amit hoz neked, úgy a vásárlóid, vagy úgy az új regisztrációt, neked azok soha nem veszlenek el.
Ugyanis van a gyűjtőpont, ami a PR, azt jelenti, hogy hát te az a kvalifikáció szintedet viszed felfele. Hát itt egyik szempontból lenullázódik a hónap, de a karrierbe viszont soha nem nullázódunk le, hanem úgy mindig megyen és gyűl minden hónapban. Taníts meg Asta egyenként. este, aici este explicația cum să faci calificarea de supervisor, dar și cum în fiecare lună să duci să construiești echipă, pentru că asta nu este doar în prima lună în care intri, dar în fiecare lună înregistrând 5 persoane, una lucrezi cu ea să o duci la supervisor. Toate persoanele intră cu o comandă personală să testeze produsele, una dintre persoane o duci la supervisor și așa îți construiești echipa în fiecare lună, făcând 1 sau 2 sau 3 supervizori, câte 2 3 supervizori în prima linie, învățându-i pe ei să facă același lucru, va fi multiplicarea și în profunditate. Ez a formula arról szól, hogy ugye behozol magad alá 5 embert, az 5 ember csinál 100 pontot, viszont itt az ábrán az látszik, hogy egy emberrel dolgoztál, aki elérte a szupervizor szintet, és megcsinálta vagy a 500 pontot Romániára, vagy 600 pontot, vagy 1000 pontot, ugye. De viszont ez a formula bármilyen szinten ki lehet fejleszteni, nem muszáj csak egy emberrel dolgozzál, hogy szupervizor szintre elérje, egyből elérheti az 5 is, vagy csak 2 vagy 3. És ugye ez minden hónapban új partnereket keresel, új forgalmazókat, és akkor ezt a formulát tudod növelni minden hónapban, és minden hónapban az 5 emberből lehet egyik hónapban csak egy lesz szupervizor, de lehet egyik hónapban lesz 3, vagy 4, vagy mind az 5, és akkor meg így te már elindítottad a passzív jövedelmedet. Jó, ez lett volna a kérdésem, hogy akkor nincsen megszabva ezek, hogy 50-50% vagy 80-20, hogy ez az arány. Tehát ha egy front indul el, és az nagyon beindul, persze az a célom, hogy több frontot hozzak, de nincsen ez hogy meg kell tartani hogy a főlábról mondjuk csak X összeget vesznek figyelembe, tehát nincs ilyen megkötés. Da, întreabă că dacă noi lucrăm... Bocsánat. Tehát, hogyha most elindítjuk Angliát, most én is hozok még be a lányomat, magam alá regisztrálom, én is hozok majd még be frontokat, de ha a lányom jobban beindul, mint én, az nekem hátránya, vagy nekem ezt be kell hoznom. Okay. Ea întreabă că dacă noi lucrăm pe picioare, la echilibrarea de picioare, cum ar veni. Nu este un plan de marketing binar, este un plan de marketing în care tu prima linie poți să-ți faci, indiferent cine și cât face, tu câștigi pe tot ceea ce construiești. Da, întrebarea a doua era că dacă, de exemplu, ea pune sub ea pe fată sa și fată sa pornește, deci mai bine decât ea lucrează, atunci ea câștigă și după echipa aia sau nu? Da, sigur că da, planul de marketing plătește pe tot ceea ce construiești, chiar dacă eu sunt dovada, eu am depășit-o la un moment dat pe sponsora mea și chiar și în calificare atunci când tu o depășești, faci 3000 de puncte și iei royalitățile pe linia aia care te-a depășit. Tehát itten mi nem dolgozunk bináris szintbe, tehát te addig építed az első vonaladat, ameddig te akarod, meg ahány embert hozol be. A második vonalad ugye neked már a lányod alatti, akik vannak. Nincsen gond, mert mi mélységbe dolgozunk, tehát mi minden egyes regisztrált után kapunk jutalékot, viszont hogyha például olyan adódik, hogy a lányod meghalad téged, az sem gond, ugyanis te akkor meg kell csináljál havi 3000 pontot, és akkor az alatt, tehát a lányod alatti csapat után is megkapod, ha ő meghalad például. Úgy képzeld el, hogy meghaladás, a Viktória, ő meghaladta már az ő szponzorát, tehát az ő mentorát, és ezáltal neki...
Iar Több urmează van. ca eu să depășesc în calificare, dar ea va câștiga pe royalitățile care le are partea ei de echipă. Ca să câștige pe mine, că sunt mai mare de calificare ca și ea, va trebui să fac 3000 de puncte. Tehát ő most egy szinten van az ő mentorával, de ő most meg fogja őtet haladni, mert Victoria Sármánt lesz. Ahhoz, hogy ő a Victoria lábáról megkapja az összes százalékot, vagy hogy mondjam, ő neki meg kell csinálja a 3000 pontot. És ez, De ez mindig 3000 pont, vagy ez növekszik bizonyos nem, szinteknél? Tehát ez mindig nem, 3000 pont az oldaltartásból gyakorlatilag. igen, É, igen. aha. De És a nincsen, Zafír, nincs olyan, hogy a Zafír szintén, mintha néztem volna, hogy ott megvan, hogy hány lábunk legyen? mikor eléred a zafír szintet, az azt jelenti, hogyan legyél zafír, az azt jelenti, hogy neked 5 szupervizorod kell legyen az első vonalatban, aktívak, mind az 5-nek 200 ponttal minimum aktívak kell legyenek, és személyes, személyes rendelés, új rendelések, vásárlórendelések, a megadott hónapban, amikor elérted a 40 000 pontot, akkor neked kell legyen 1000 pontod. És így egyből zafír vagy. Tehát én minősültem a múlt hónapban zafírra például, én már túlhaladtam a 40 000 pontot, de hiányzott még szupervizorom. Hiába megvolt a 40 000 pontom, nem volt meg a szupervizorom, így én szeptemberben azért dolgoztam keményen, hogy még a 2 szupervizoromat bepótoljam. És abban a hónapban megvolt a 2 szupervizorom, megvolt 1000 pontom PV és PVG. A PV az a saját rendelésünk. A PVG az pedig az új beregisztrálók és a vásárlókat jelenti. Tehát nekünk ez a 3 módszerből össze kell szednünk 1000 pontot, 40 000 ugye a gyűjtőpontba, mi megy a PR-be, az 5 szupervizorral, és onnantól kezdve zafír vagy. És nem esel vissza. Tehát te, hogyha nekem most, én múlt hónapban kvalifikáltam, és most ebben a hónapban nem tartja meg mind az 5 szupervizorom a minőség, nem esek vissza. Én ugyanúgy zafírnak megyek tovább, mert én azon dolgozok, hogy azt az egyet bepótoljam mással. Például, hogyha adódna ilyen, vagy ilyen eset. Oké, köszönöm szépen. Szívesen. A întrebat de calificarea de zafiro, că acolo avem ceva target de făcut. Da, se face 40.000 de puncte cumulative cu toată echipa de moment, adică ele lună de lună Da, să adună acolo, 5 supervizori, 1000 de puncte da, în luna în care te califici, iar ca da. să iei bonusul de 500 de euro, trebuie să menții supervizorii activi, 5 supervizori, timp de 3 luni. Igen, és ahhoz, hogy megkapta az 500 eurós bónuszt, amit az előbb említettem, az pedig azt jelenti, hogy 3 hónapon keresztül az 5 szupervizorod aktív kell legyen. És akkor a cég ad egy ilyen 500 eurós plusz bónuszt. Oké, köszönöm. Szívesen. Tehát akkor tulajdonképpen elindítasz 5 supervisort mondjuk a jövő hónaptól 600 ponttal fejenként, és sok-sok vásárlót, ők ugyanezt megcsinálják, amit te, szépen megy lefelé a hálózat, és az nem nagyon fognak átugrani se, és egy hatalmas nagy hálózatot tudsz kiépíteni, így van? Így van. Így van. Gyakorlatilag az 5 szupervájzerrel jól lehet dolgozni, Tehát meg hát minél többet, de ugye arra törekedni, hogy az az 5 az meg legyen. 5 mindenképpen elégedett legyen, ugyanúgy, mint Így te, van. jól keressenek. Így van. Tehát annyi szupervizor... Victoria, cât supervizor ai în prima linie? Eu 31. Ő 31 szupervizorja van, aktív az első vonalában. 5 sunt diamanți 5 gyémánt közülök, și încă 7-8 pietre prețioase. és vagy 7-8 a más minősülésük, a Zafír, Rubin, Smerald között. Și restul deja supervizori. És akkor ebből jól megél.
Nem kell más dolgozni. Nem kell más csinálni magyarul. Zice și din asta trăiești bine. Păi, câștigul lunar este între 20 și 27 de mii de euro. Depinde de lună, depinde dacă deblochez bonusuri, dacă fac Între 20 și... 27. Tehát ő olyan jól megél ebből tehát olyan szintre feldolgozta, inkább úgy mondom, a csapatát, hogy jelen pillanatban 20 000 és 27 000 eurót keres, attól függ, hogy milyen plusz bónuszokat kap még a cégtől, amiért ugye, tehát hogyha eléri a 3000 pontot, vagy eléri a 10 000 pontot, akkor ugye 500 vagy 300 bónusz jön neki. De általában ilyen 20 és 27 000 euró között keres. Și fetele astea care sunt și ele 25 de ani, 30 de ani, și ele câștigă 7.000, 8.000 de euro, 4.000 de euro. És a lányok, akik a csapatjában vannak, akik már ugye magasabb szinten vannak, és nagyobb csapatjuk van, ők is olyan 4 és 7 000 euró között keresnek. Și asta e satisfăcător, că și oamenii mei câștigă. Akkor Deci érdemes ez, behozni külföldi országokat is, egyet, kettőt, hármat, négyet, hogy ne soroljam. igen, és ő azt mondja, hogy mostanában ő nem is annak örül, hogy ő mennyit keres, hanem annak, hogy ő látja, hogy az emberei is elkezdtek már igen szép összeget keresni. De hát ő neki ez már egy, ö, egy kielégítségnek mondják, vagy Elégedett. Elégedett. elégedettség, igen. Hát én is azt szeretném, hogyha Böbet is, ti nagyon-nagyon sokat keresnétek meg, Szabi is, úgyhogy lehagynátok bennünket, akkor én jól érezném magam. Dolgozunk rajta. Így van, Ez havi szinten. havi szinten. És 5 éve dolgozik ebben a céggel, ami de 5 ani lucrez, Victoria, așa 5 ani jumate, da. 5 és fél éve dolgozik ebben a céggel, és mint ahogy mondtam az előbb is, teljesen nulláról indult. Egy detox programmal. Poți să le povestesc etapa ta din Moldova, când ai fost rătăcit acolo în Moldova cu pachetul de detox și nu mai aveai produse? Elmondok nektek róla egy történetet, Viktóriáról, ugye, mivel mi már ismerem személyesen, többször találkoztam vele, és az életéből is ugye tudok jó darabot a pályafutásából. Úgy képzeljétek el, hogy Viktória mint szupervizor volt, amikor volt a pandémia, és ő a pandémia előtt elment haza Moldovába kisgyerekkel, ő 7 gyerek anyukája, most 2,5 hónapja, 3 hónapja szült a második gyermekét, vagy egy kicsit több, mert júniusban szült, júniusban azt hiszem. És, de akkor az első gyermeke ugyanúgy ilyen kis baba volt, amikor ő hazament Moldovába, és ott rekedt Moldovába egy detox programmal. Tehát semmi más nem volt vele, csak a detox program, meg a telefonja. Úgy képzeljétek el, hogy az a detox program, ugye ő 3-4 hónapig, majdnem 5 hónapig ott volt Moldovába, az ugye a terméked elfogy, mert egy havi adag ugye a detox program. Hogy ő mennyire lelkes volt, hogy ő mennyire hitte a cégbe, és hogy mennyire hitte azt, hogy ő fel tud építeni, és meg tud élni ebből. Ő minden egyes terméket, a zacskóját, tehát a Real Komplexet, a teának a zacskóját, a dobozt, az Olivox doboz üres volt, és ő minden nap ott volt live-ba, és ő minden nap beszélt a termékekről, és ő meg is mondta, már nincsen termékem, de ez a termék, ez erre, és ezt csinálta velem, és hogy mennyi kilót fogyott, tehát ő annyira hitte az egészbe, és kézzétek meg, 5,5 év után a cégbe ő lesz al patrulea, Armando să fie, sau al cincelea? Az 5. nu te auzi, ai închis microfonul. 4 Az Charman, dar al 5-lea este founder, deci a 5-a în companie, la nivel de toată compania. Az 5. Sármán lesz a cégbe,
amikből az egyik már Fander, ugye Szebe Beatrice már elérte a legmagasabb izét, tehát a negyedik Sármán, úgymond, és annyira hitt benne, hogy 5,5 év alatt elérte ezt a szintet. Tehát a pandémia alatt, mikor én legelőször hallottam tőle ezt a mondását, vagy ezt a előadásba, ugye ugyanígy Zoomba, hogy ő hogy kezdte el, hogy voltak neki az első lépései, és hogy neki nem volt terméke, mert nem volt szállítás, nem volt semmi, és ő annyira hitt benne, annyira szerette volna, és annyira bízott benne, hogy ő eléri a sikert, hogy ő nem dobott el egy üres doboz sem, hanem ő azzal az üres dobozzal, mondom nektek, minden nap live volt. Minden áldott nap. Úgyhogy aki hisz benne, aznak a csillagos ég a határa. Gratulálunk neki, úgyhogy tényleg Gratulál. megérdemli a sikert. Congratulations! Thank you. Felicitări! Mulțumesc, mulțumesc. És úgy képzeljétek el, hogy ahogy mondtuk, hogy 65%-a románok a cégben, egy olasz sármán van, a többi mind román és moldovai. Sunt eu Kosor româncă, voi două moldovence și Beatrice care e româncă. Akkor Tehát éppen, az öt Patru sunt a noastră, da. éppen ideje, hogy magyarok is legyenek. így, Úgyhogy hogy ti lesztek az első gyémántok Magyarországba. Dalma Úgy ott van? úgy képzeljétek el, hogy hányan vagyunk most itt? Vagyunk 7-en, így hogy 6 új gyémánt van itt ma jelen ebbe a Zoomba. Úgyhogy ti lesztek az első 6 gyémántja Magyarországnak. Úgy legyen. Azon vagyunk, ez a cél. Zic că și Beatrice a pornit cu 8 persoane, dintre care s-au ieșit diamanți. Zic că în seara asta suntem 6-7 persoane din Ungaria și ei o să fiu primii diamanți în Ungaria. Doar dacă nu vor renunța și doar dacă vor continua. Akkor éritek el a sikert, azt mondja, hogyha soha nem adjátok föl, és mentek előre. Így van. Toate sacrificiile la evenimente, să facă prezentări, să facă măcar câte ceva în fiecare zi, dar să facă ceva. Minden áldott nap csinálni kell valamit, mindegy, hogy mit csinálsz, azt a kevés is, tudod, egyik a másikra rakod, és az majd megnő, és a jelenlét például az ilyen rendezvényekre is egy nagy vizuál, tehát egy nagy látótért nyit ki. Főleg most én nem tudjátok elképzelni, milyen boldog vagyok, hogy megkaptuk a magyar fordítást. Dacă e nevoie, noi venim în Ungaria să facem evenimente. Am mai Ha făcut. szükség van, megyünk Magyarországra, és csinálunk rendezvényeket is Magyarországon. Ő már Moldovába csinál több rendezvényt, tehát ő saját Megmegyünk maga Angliába rendezte. is. Megyünk Angliába is. Mergem și în Anglia, zice. Mergem. Mergem. Tehát itt minden egyes nap úgy képzeljétek el, hogy arra tanít bennünket ő, hogy minden egyes nap kelljél úgy fel, hogy mint hogyha neked munkába kéne menned. Tehát úgy képzeld el ezt az egészet, le explică, tu ne înveți că jobul ăsta e parcă trezește-te dimineața și du-te la muncă. Fă ceva. Da, Deci csinai valamit. face parte din viața noastră, dacă vrem, pentru că eu am schimbat viața nu numai mie, dar și soțului meu, care nu mai merge la muncă și suntem acasă. Am realizat totul în familie și acum face parte, pentru că eu un ceai tot îl beau. Ați văzut mai devreme am băut venere. Asta eu deja îl fac. Trebuie doar să-l arăt. Trebuie doar să arăt persoanelor. Igen, tehát az első lépésekre minket úgy tanított, hogy hát mikor beregisztrálsz, közöld a barátaiddal, az ismerőseiddel, hogyan, TikTokon, Facebookon, találkozol az utcán velük, hogy igenis neked van egy ilyen olaszországi cég, amivel te együtt dolgozol, és neked van egy saját webáruházad. Ami azt jelenti, hogy hát
de bárkivel találkozol az utcán, ha 5 percre is, és mit tudom én, panaszkodik valamire, akkor azt mondod, hogy hú, hát én tudnék neked segíteni, ugye? És persze ezáltal ő minden nap, ha megisszaszta a teát, megisszaszta a venerét, ő 5 perc alatt csinál egy kis videót, és fölrakja, posztolja. És persze ezáltal nem csak az ő élete változott meg, hanem megváltozott az egész családjának az élete, hiszen a férje sem dolgozik már. Tehát ők mióta hazaköltöztek, de trei v-ați mutat în România, 4? 3 éve mióta Olaszországot ott hagyták, és úgy döntöttek, hogy hazaköltöznek Romániába. Ő moldovai, a férje pedig román. Romániába telepedtek le, azóta a férje sem dolgozik. Tehát ők most jelen pillanatban ebből élnek, ebből a keresetből, és ők mint egy csapat, mint egy család dolgoznak. Nu te auzi, s-a închis microfonul. Băiatul meu vorbește mai mult ca mine. Aici sunt modalitățile cum îți promovezi și pe rețele de socializare și offline. Nu știu ei cum lucrează, dacă sunt deschiși pe online, de la noi vor avea toate informațiile și toate informările. Igen, itt van ugye, hogy hogyan lehet mindezt megszerezni, használd a termékeket, tehát megjön a terméked, amit rendeltél, és akkor meg azt használod minden nap, és válj a legjobb vásárlódra. Tehát magyar vagy románul van egy olyan szlogán, amit ugye használunk, hogy hát én vagyok az első vásárlóm. Nu știu dacă vezi Dacă partea aici, mesaje de mers în privat. itten vannak ugye, hogyan ilyen Pentru üzenetek, a și amiket calificare de supervizor, iată, oamenii când vin pe online sunt ghidați iată și cu mesaje. hogyan, tehát itt kapsz ilyen üzeneteket, vagy példaüzeneteket, hogy mit küldjél el a vásárlók felé, vagy olyan érdeklődők felé, akik szeretnének dolgozni. Slide-urile astea, dacă tot așa le-ai făcut, se poate să mi le trimiți așa Da, și mie. da. Ezt meg fogja csinálni nekünk, és akkor át fogja küldeni. Átküldi, és én átküldöm a Yes. csapatba. Akkor mindenki, akinek szüksége van átolvasgatni, vagy egy ötletre, akkor ugye itt látja egyből. Tu citești de pe slide-uri? Nu. Da, citesc. Aha. Ah, eu mut. Nu contează că le-am explicat că tu le faci și le trimiți mie și eu le trimit lor și când au timp poate să se uite, să ia idei de aici, Dar poate încă o chiar să dată. faci tu zoom-uri, știi? Da, Săptămânal, le da. oferi Vagy, zoom-urile fără ca vagy să... hogyha meg tudjuk beszélni, akkor hetente csinálhatunk egy bizonyos Zoomot. Egy téma, megbeszéljük, most beszéljünk erről, vagy beszéljünk egy termékről, vagy beszéljünk, hogyan jussunk el új emberekhez, milyen motivációs üzenetet küldjünk ahhoz, hogy hát az embernek felvillanjon az érdeklődése, hogy mit is csinálunk mi. Tehát lehet több ilyen zoomokat tartunk, ugye román nyelven is. Úgyhogy, ha gondoljátok, nagyon szívesen csinálunk. Mert anyagot azt mindent megcsináljuk ketten Viktóriával, átfordítjuk magyarra, és akkor meg ez egy ilyen motiváció minden héten. Tehát én, amikor elkezdtem ezt csinálni, nekem halványgőzöm nem volt, hogy mi ez, de viszont szerettem volna a saját egészségemet helyrehozni, és ugye minden egyes alkalommal érdekesebb volt, és a mai nap azt mondom nektek, hogy én majdnem, nem, hogy majdnem, minden Zoomon ott vagyok, hiszen a sok Zoomok azok igenis segítettek nekem a fejlődésbe. Nekem, ami nagyon hiányzik, mivel hiába beszélek én naponta magyarul, ugye, de én ezt az egész folyamatot ugye románul tanultam meg románul bővítettem magamat, de így most pont itt a legjobb alkalom, hogy veletek együtt
én is fejlődjek magyar szinten. Köszönjük. Ez nagyon szuper, köszönjük, és nagyon jók ezek az anyagok, úgyhogy nagyon várjuk, mert éppen ilyen fogalmazásokban vagyunk, ötletelünk, és egyre több béna fogalmazás van így a hirdetésekben, de jók is, úgyhogy ezeket megköszönjük, mert már készen vannak, úgyhogy már megdolgoztatok érte. Igen, zice că ar veni foarte bine toate slide-urile astea ce ne-ai arătat și mai înainte, să le avem în limba maghiară și să ne dezvoltăm chiar și pentru postări sau să dăm mai în continuare la persoanele noi în Zoom-ul. Da, da, iată, dacă, adică văzând că au început, noi putem să facem în fiecare săptămână, stabilim o zi și îmi facem în fiecare zi, cum devii supervizor, obiecții, cum să recrutează, sau chiar și prezentarea oportunității, așa cum este tradus, ai văzut că e faină și poți să o faci liniștit, îți pui două, trei testimoniale și poți să o faci în fiecare, dacă marți este în limba română, tu poți să o faci ori marți la o oră înainte, ori miercuri la aceeași oră. Și în fiecare săptămână să fie ca ei să poată să-și aducă oameni la prezentare exact așa cum facem și noi. Și acolo îi descoperi deja. Igen, azt mondja, hogy ő nagyon nyitott csináljon nekünk Zoomokat, tehát ugyanígy ilyen tréningokat bármiről, de viszont azt mondja, hogy ha gondoljátok, akkor minden héten egyezhetünk egy napot, például a románok csinálnak minden kedden az új vendégek számára prezentációt, tehát hogy mit jelent ez a cég, amit mi most csináltunk, tehát ez egy ilyen rövid prezentáció, és akkor oda lehet hívni vendégeket is. Tehát neked van 3 érdeklődőd, vagy van egy érdeklődőd, akik hát még nem tudom, hogy eldöntsem, vagy nem például, akkor azt mondod neki, hogy szerdán este 7 órakor meghívlak szeretettel egy félórás, egy 1 órás prezentációra, ahol jobban meg fogod érteni, hogy mit ajánl a cég, hogy kezd el, stb. És akkor ez alatt a prezentáció alatt viszont szokottunk olyankor csinálni, hogy már ti közületek, például valaki, aki elkezdte a termékeket fogyasztani, akkor jön és elmondja a saját tapasztalatait. Vagy hogyha vagy egy olyan tapasztalatot, vagy egy olyan, minek mondjam, nem tudom lefordítani, mit jelent az a szó, de majd eszembe jut. Tehát a prezentáció alatt jössz te, mint vendég, és elmondod, hogy miért kezdted el a céget, hogyan ismerted meg. Tehát ilyen egy rövid bemutatkozást, és hogy miért szeretnél ebbe tovább dolgozni. Jó. Formările care noi le facem, le putem înregistra și se pot vedea și în reluare după aia. Igen, és azt mondja, hogy ezeket a prezentációkat ugyanúgy fel lehet regisztrálni, tehát és megmaradt, hogy mit tudom én, ha most volt 2 vendéged, és azból az egyik azt mondta, hogy hú, hát elfelejtettem, de jó lett volna ott lenni, akkor te azt mondod, semmi gond, el tudom neked küldeni, mert fel volt véve az anyag. És akkor meg tudod nézni, és jövő hét szerdán újra tudsz ott lenni. De mit szóltak ilyen ötlethez? Köszönjük szépen. Köszönjük szépen, nagyon hasznos Nagyon volt. hasznos volt, és Ha reméljük. van kérdésetek, még nagyon szívesen. Suntem foarte organizați la nivel de Team Butterfly, fiind 67 de diamanți. Organizarea noastră trebuie să fie impecabilă ca să reușim și să fim și uniți. Tehát nagyon jól meg van szervezve a csapat, a Team Butterfly csapat, ugyanis már 67 gyémánt van, de olyan szinten meg vannak szervezve a zoomok, hogy van, hogy külön mindenki a csapatának csinál zoomot, tehát a gyémántra mondom, hogy most például a Victoria csapata csinál egy zoomot, akkor oda jön mindenki, aki ő alá tartozik, vagy vannak olyanok, hogy már az ő gyémántai csinálnak a ő csapatával, tehát minden gyémánt csinál, de vannak nagy zoomok is, ahol jön be, és betartja a zoomot, és ott mindenki. Úgy képzeljétek el, hogy a múltkor például 1000 fős egy platform, egy Zoom platform, 2 kellett indítson, hogy hát beférjenek az emberek.
Săptămânal avem așa, prezentarea oportunității este un instrument puternic pentru fetele noi, persoanele noi, ca să aducă oameni, pentru că o persoană nu știe să explici tot ceea ce eu am arătat astăzi. Dar este prezentarea și a doua zi este formarea startup pentru persoane care seara iau decizia să registreze. A doua zi au deja primii pași startup. Tehát ha heti szinten megvan két fő Zoom tartva, ami azt jelenti, hogy kedden az új vendégeknek, vagy azoknak az embereknek, akik te például beregisztráltál tegnap előtt, és ők is jöhetnek arra a Zoomra, ugyanis lehet, hogy még nem értik mindent, hogyan kell elinduljanak minden. Vagy az új vendégek, például neked most jött két új vendéged, ma meghallgatta a prezentációt, hogy miről szól ez a lehetőség, és ők ma este úgy döntöttek, hogy visszahívnak, hogy Judit, én beregisztrálok most, ő már beregisztrált, akkor neki már szerdán reggel, például a román csapatról beszélek, ő már szerdán reggel megkapja azt a Zoomot, ahol az első lépésre kell, hogy induljon el. Tehát ott kedden este van a prezentáció, szerdán délelőtt meg vannak az első lépések, hogy indulj el. Úgyhogy Să replicăm asta în unghereză, în maghiară, să replicăm și asta pe partea de maghiară. És ezt szeretné ő is, hogyha megszerveznénk, és be tudnánk iktatni Magyarországra is, magyarul is. Ezt a Hadd két Zoomot. kérdezzem még meg, hogy esetleg angol nyelvű videótermék bemutatós, vagy marketing, vagy bármi van már, vagy azt majd később kell megcsinálnunk. Angolul van marketingterv, tehát amit most láttunk, az van angolul is, a marketingterv. Avem prezentare în limba engleză sau ceva materiale. Da, cred că e ceva deja în engleză. Azt mondja, hogy úgy tudja, hogy van valami, dar în AppSchool acolo avem Da, prezentarea în limba engleză, nu? Van angolul, marketing terv van. Van marketing terv, és minden van angolul. Van. Úgyhogy Látok, Bent az oktatási az anyagok között. oktatási anyagok között ott van angol. Persze. Majd holnap megmutatjuk, jó? De nem csak az, hanem a termékbemutató, tehát hogyha itt nekem valaki jelentkezik, nem csak vásárlóként, ugye a lányom az olyan szinten nem fog belefolyni, hogy ő most előadásokat tartson, hanem inkább az, hogy keresse a partnereket, én viszont, meg a vásárlókat, én viszont nem beszélek angolul. Tehát, hogy akkor legyen olyan videó, amit a termékbemutatós is valami alap, tudod, hogy amit... Igen. Tehát, hogy mert a Dalmat csinálja a TikTokot, meg az Instát majd, és akkor mivel nekünk itt nincs azért olyan kapcsolatrendszerünk, nekünk ezt az online marketinget kell nyomatnunk. De jó, majd megnézzük, köszi. Okay. Da, zice că ea nu vorbește engleză, dar locuiește în Anglia, dar poate sau o să lucreze mai mult. Și dacă avem ceva prezentări despre produse în limba engleză, dacă, de exemplu, vine un client și vrea să știe mai multe despre un produs, dacă avem ceva așa în limba Ți-am engleză. trimis acum în privat, Ok. dar sunt vechi prețurile, da? Dar ceva de descriere la pachetul Detox, Burner, Chai în engleză. Elküldött most nekem valami anyagot angolul, és azt majd el fogom küldeni, de azt mondja, hogy ottan látszik valami árak is, hogy azok az angliai régi árak. Ő azt kell ezt majd kikorrigálni esetleg. Jó, oké, köszi. Akkor azt Felrakom megnézzük. majd mindjárt ide, majd amikor végeztünk, felrakom a csapatba, hogy Jó, mindenki oké. lássa. Köszönjük. Oké, köszi. Szívesen. Ha bárkinek angolból gondja van, akkor segítek a fordításba. Szuper. Szerintem egy prezent. Az jó, élni fogunk vele, Zsuzsi. Úgyhogy Szerintem egy prezentációt is meg tud tartani. megcsinálunk, igen, angolul prezentációt is. Fel kell rá készülnöm, de meg tudom csinálni angolul, tehát el tudok mondani mindent. Holnap. Köszönjük.
Holnap a chatbe átbeszélünk mindent. Jó, nagyon szépen köszönjük, Viktória. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Elnézést, csak így magunkról beszélünk, hogy van még kérdés valakinek? Most nincs. Nincs. Igen, mert ugye a pici baba ott van át Viktóriának Akkor nagyon is. szépen megköszönjük a prezentációt, úgyhogy hajrá magyarok! Îți mulțumește pentru timpul tău și pentru prezentarea din seara asta și mergem înainte cu echipa maghiară. Eu abia aștept să vă întâlnesc la Parma, o să venim și noi din România, abia aștept să ne venim acolo și să începem în forță, să dăm startul la așa un proiect care va schimba multe destine. Alig várja már, hogy találkozunk november 15-16-án Pármán, ők is ott lesznek, ugye? És biztos benne, hogy hát sok életet meg fogunk változtatni, és tartsunk össze, és kezdjünk el egy komoly projektet, hogy hát ezzel elérjünk a csillagos égig. És Viktória beszél angolul egyébként? Nem, Ó, csak pedig olaszul vagy románul. hát ezeket a nyelveket még nem tudom. Jó, mert jó lett volna akkor csevegni vele úgy élőbe, de hát akkor majd csevegünk a fordítóval, azaz Így vele. van, én ott leszek, majd én fordítok nektek. Oké. Én is már alig várom, megismerjek mindenkit személyesen. Oké. Na, puszi, sziasztok, köszönjük szépen. Köszönjük Köszönjük szépen! Jó éjszakát. Én itt integetek, de nem lehet látni. Mulțumesc și Köszönjük szépen succes! a lét! Szabad integesni már Szia, helyettem. Marikám. Köszönjük.